Évszázadokon át a bábolnai magyar nemzeti ménes látta el keresztezés útján kitenyésztett kiváló tulajdonságú lovakkal az osztrák-magyar dinasztia katonai és díszlovagságát. Akkoriban sok onnan származó tenyészményt Lengyelországba és Németországba vittek. Walter Hecker tanácsosként dolgozott a ménesben, és több szakirodalmi kiadványt publikált a magyar lótenyésztésről. Hecker a ságja egy Magyarországon kitenyésztett arab fajta specialistája. Az arab ságja fajta alapító, Ménje 1836-ban érkezett Bábolnára. Híres ló volt, nagyon erős és robusztus, számos páratlan tulajdonságú leszármazottja volt. Ezután a radauci ménes híres Ménje, ságja 10, átültette a ságja vért Ramszeszbe, és ennek az angol vérnek a kiegészítésével született meg a fantasztikus nemzetség alapítója, Ramszesz. Nagyon ígéretes, hamarosan átesik a hatáslovak testvizsgáin, és reméljük, hogy a ságja nemzetség egyik nagyon jó vezérményévé válik. Külleme, tartása és mozgása csodálatos. Ugrásban és szabadtéri lovaglásban kell bizonyítania, és az idomításban jó eredményeket elérnie. Ha sikerül neki, magának vindikálhatja a vezérmén címét.